Vendégek érkeznek ebbe a velencei szállodába. A hotel előterét már az ünnepi időszakra hangolták, díszek és karácsonyfák várják az ideérkezőket. Az évvégi ünnepi szezonra készülnek a szállodák. Azt várjuk, hogy ezt az évet végre sikerüljön nyitva zárni és sok vendéggel zárni. A szálloda igazgatója azt mondja, idén az őszi szezon kicsit elmaradt a korábbiaktól. Az utóbbi időszakban inkább csak az egyéni vendégek érkeztek a hotelbe. A konferenciaturizmus pedig szinte teljesen leállt országszerte. Az egyéni vendégek utazási kedve az egyelőre vissza nem esett. Nyilván a bővülésre most majd egy picit várni kell. Inkább a céges rendezvények, azok meg a nagyobb rendezvények, amiket nagyon nagy lendülettel lemondtak így az elmúlt hetekben, tehát ez így egy picit a szállodapiacot fogja negatívan érinteni az év hátralévő néhány hete vonatkozásában. Hát reméljük, hogy ennek a dinamikája is alább hagy, és talán egy picit békésen is, de ugyanakkor vendéggazdagon tud telni az ünnepek a szállodaiparban is. Azt, hogy mekkora kihasználtsággal működnek majd a hotelek az év végén, egyelőre nehéz megmondani. A járvány ugyanis nagy mértékben változtatott a fogyasztási szokásokon a turizmusban is. A vendégek többsége óvatos, és az utolsó pillanatig vár a szállásfoglalással. A járványhelyzet azt hozta, hogy azért a foglalások dinamikája nagyon jelentősen átalakult, és még a korábbi időszakhoz képest is sokkal rövidebb foglalási időkkel működött, vagy lehetett értékesíteni. Így emiatt még nagyon nehéz megmondani. Én azt gondolom, hogy ha nem is feltétlen a teltház, hanem tényleg nagyon magas kapacitás kihasználtságra számítunk, még attól függetlenül is, hogy most egy picit ugye lelassult a foglalás dinamikája. A szállásadók bíznak abban, hogy a járvány lehetővé teszi majd a békés ünnepet a szállodaiparban is. A működés érdekében minden előírásnak igyekeznek megfelelni a hotelek. A Szálloda Szövetség elnöke korábban úgy fogalmazott, kórházi szintű fertőtlenítést végeznek jelenleg a magyar hotelekben.